Új elnöke van a Kolozsvári Magyar Diák Szövetségnek, László Petra személyében, aki eddig az intézmény elnök helyettese volt, de a Bábesbolyai Tudományegyetem diákprefektusi tisztségét is betölti. Ma az új funkcióhoz kötődő célokról, lehetőségekről, esetleges intézményfejlesztési törekvéseiről is kérdezem őt. Szervusz Petra, azt hiszem tegeződhetünk. Köszöntelek az Erdélyi Figyelőben, mint KMDSZ elnök. Üdvözlöm a kedves nézőket! Hát még nem vagyok KMDSZ elnök, február 15-én kezdődik a mandátumom, és eddig a KMDSZ-nek a tanügyekért felelős vezető tanástagja voltam, valamint a Bábesbolyai Tudományegyetem diák alprefektusa, a magyar tagozatért felelős diák alprefektus. De hát most volt ugye a választás, igen, nemrég történt meg a választás, és téged választottak a Kolozsvári Magyar Diák Szövetség elnöki pozíciójára. Hogyan zajlott a választás? Amúgy volt-e kihívód? Mit tudsz erről nekünk elmondani? Egyetlen a jelöltségi dokumentáció érkezett be a részemről, és ebben van benne az a csapat is, akivel elindulunk ezen a kalandos úton, úgyhogy nem volt kihívó, viszont egy annál szebb közgyűlés volt, és mindig nagyon szép pillanat ez a KMDSZ életében, főleg, hogyha van egy ilyen nagyobb megújulás. A Hatos Attila volt, és még mindig ugye ő most a leköszönő elnök, ezek szerint februárig, és az ő elköszönője a közösségi médiában végül is úgy hangzott, az volt az üzenete, hogy egy nagy baráti csapat, tehát hogy több mint munkatársi viszony, több mint kollégák akár különböző szakokon az egyetemen, hanem egy nagy baráti társaság vagytok, azért így könnyű dolgozni, nem? Igen, erre mindig nagyon odafigyelünk, hogy ez a bensőséges kapcsolat a vezető tanácstagok között is megmaradjon, mert nagyon fontos ez, és mindennek talán ez az alapja, a közösség, nem is a munka, az a nehezebb része, sokszor a kihívásokkal teli része, viszont maga a közösség az, ami megtart, ami megfog, és amiért érdemes tényleg ezt csinálni, mert olyan ez a magyar diákság itt Kolozsváron, ami teljesen meg tudja változtatni az ember életét, és ugyanezt tette velem is. Mint tudjuk, ugye sokunkkal ezt tette. Petra, saját csapatot építesz, saját csapattal jössz, vagy azért a régiekből is maradnak még? Hát régiek maradunk négyen, és a vezetőségnek a másik része, a további négy személy, ők újak a szervezetben, vagyis a szervezetben nem újak, mert tevékenykedtek az elmúlt években ők is, viszont mint vezetőtanástagok most próbálják ki először magukat, de annál motiváltabbak és annál a feladatra való személyekről van itt szó. Hogyan válogattad ki őket, vagy hogyan esett rájuk a választás, és milyen funkciókat töltenek be ők? Az újakra, igen, ha gondolsz, ők az elmúlt egy évben nagyon aktívak voltak, és nagyon nagy aktivitást tanúsítottak a szervezetnek az életében. Új a rendezvényekért felelős vezetőtanástag, a szolgáltatásokért felelős vezetőtanástag, ami szintén egy új dolog, és az újításnak a része, ugyanis be fog indulni most a KMDSZ-nek a karrier irodája, amely egy hiánypótló szerepet lát el széles körben is. Ezt a szakmaiságot szeretnénk növelni a szervezetben, és lehetőségeket teremteni, valamint új a humán erőforrásért felelős vezetőtanástagunk. Neki tényleg főként a szerepe az lesz, hogy ezt a közösséget minél inkább összetartsa, ugyebár új irodába fogunk költözni, oda új életet kell majd bevinni, sajnos a régi székhelyünktől. A Petőfi utcai székhelyről beszélünk, Sándor... az mindenkinek az volt a KMDSZ-e, ugye? Igen, igen, sajnos attól meg kell várnunk, mert most már eléggé veszélyes a mindennapi funkcionalitását tekintve, viszont annál motiváltabban állunk neki ennek az új kihívásnak. Hol lesz az új? A Jókai Mór 5-ös szám alatt, a Napoká utcában fogunk majd. Tehát, de... központi helyen, igen, az is úgy, hogy igen, akkor nem lesz nagy változás gyakorlatilag. Igen, igen, és akkor még lesz egy új pozíció is a vezetőtanásban, ez a tudomány szervezésért és tanügyekért felelős vezetőtanástag, ilyen eddig nem volt, ez is a megújulásnak és az új projektünknek a része, ugyanis szeretnénk, hogyha ezt az oldalát is tudnánk erősíteni a KMDSZ-nek, ami a TDK szervezés, és hogy ez ne csak egy egyhetes rendezvény legyen májusban, hanem az egész éves az egész tanévet is kitöltse a tudomány, és egy olyan tudományos mozgalmat fogunk folytatni, ami tavaly már elkezdődött, és egy olyan előadás sorozattal szeretnénk a diákoknak szolgálni, ami segíti őket ebben a kutató munkában. Annál is fontosabb ez, ugye, hiszen Kolozsváron, ha csak a Bábesbolyai Tudományegyetemet vesszük alapul, akkor ugye hát tudományosságról beszélünk, kutató munkáról is beszélünk, remélhetőleg a diákok esetében is, és akkor mindenképpen ugye üdvözlendő ez az új
szak, ez az új szervezeti egység, igen, ugye a KMDSZ keretében, amely ennek alányul egy picit. Beszéljünk egy picit a te céljaidról, jó, amikor majd átveszed februárban az elnöki tisztséget, milyen újításokkal jössz? Hát főként, amiket az előbbiekben említettem, ez a szakmaiság növelése a szervezetben, és például a KMDSZ-nek a szakosztályai szintjén is szeretném nekik is még több lehetőséget biztosítani, még több kapcsolatot, ugyanis a Diák Szövetség által több mindenhez reményeink szerint hozzá tudjuk őket juttatni, és ezáltal is ezt a szakmaiságot növeljük a szervezetben, valamint az a közösség, ami mindennek az alapja, hogy említettem az előbb is, amit megtartja az embereket, ami a mosolyt és a boldogságot csalja az arcukra. Ezt a közösséget szeretném még jobban összetartani az elkövetkezendő egy évben, ugyanis van, aki időszakosan, van, aki nap mint nap tevékenykedik a szervezetben, és ez egy embert megpróbáló folyamat és feladat, úgyhogy szeretnénk, hogyha nekik a munkájuk minél inkább meg lenne hálálva, és minél inkább a szervezet részeseiként éreznék majd magukat. Hogyan tudjátok bevonzani az újabb és újabb, nem csak tagokat, hanem munkatársakat, vagy akár önkénteseket, miért ne, amikor nagyobb rendezvények vannak, akkor gondolom, hogy önkénteskednek is ott a diákok nálatok. Hogyan tudjátok most bevonzani őket? Annyi esemény van egy egyetemi városban, ugye Kolozsvár szintű egyetemi városról beszélünk, annyi másféle kihívás, ami úgy elvonja a diákság figyelmét is, és mégis mivel tudjátok megfogni magatoknak, hogy igenis érdemes idejönni, érdemes ennek a közösségnek része lenni? Főként azzal, hogy minél több szintéren próbálunk a diákoknak nyújtani, lehetőségeket nyújtani, ahogy említettem, most már lesz egy ilyen szakmai vonal is, lesz egy tudományosabb vonal, és ugyanúgy a rendezvényeink színvonalának az emelése is cél. Úgyhogy célunk az, hogy minden diák meg tudja kapni magát egy kicsit a KMDSZ-ben, és lehetőségeik legyenek, és főleg ez az, ami így meg tudja tartani a diákokat, ha megkapják az érdeklődésüket, úgymond. Engem is az érdekképviselet fogott meg annó, így lettem a KMDSZ-nek a tanügyise, és akkor ebben tevékenykedtem én, ebbe kaptam meg a szépet, mert amúgy rengeteg szép minden van a KMDSZ-ben, de ez volt az, ami a leginkább kiemelkedő volt számomra, és hogyha lehetőségeket nyújtunk a diákoknak, akkor annál inkább ők is meg tudják önmagukat találni a KMDSZ-ben. Ugye a KMDSZ keretében azért működik egy középiskolásokat is bevonzó program. Minden nyáron azért középiskolásoknak ilyen egyetemben mutató programokat szerveztek, hogyha jól tudom. Ezt gondolom megtartjátok továbbra is, hiszen ez egy nagyon jó kezdeményezés. És hogyan próbáltok esetleg középiskolásokra fókuszálni továbbra is, ugye, hogy azért megnyerni őket különböző kolozsvári egyetemeknek? Van a KMDSZ-nek egy előtérre nevezetű eseménye is, amely főként tájékoztató jellegű itt a felsőoktatással kapcsolatban és a kolozsvári lehetőségeket illetően, de főként a nyári egyetem az a rendezvény, ahol találkozni tudnak Kolozsvárral, a Pezsgő Kolozsvárral, ugyanis a kolozsvári magyar napok alatt szokott ez megszervezve lenni, úgyhogy ez az a két esemény, amivel eljut a középiskolásokhoz maga a KMDSZ, viszont az a tapasztalatunk, hogy főként a KMDSZ-ben tevékenykedők és a kolozsvári magyar egyetemisták már amikor hazamennek, akkor nagyon sokat mesélnek arról, hogy mennyi mindent lehet itt csinálni, úgyhogy ez az első és a legfőbb út az iránt, hogy a diákokkal szembe jöjjön többnyire. Például velem egy Facebook eseményen keresztül jött szembe annó a KMDSZ, és úgy ismerte meg a szervezetet, de általában ez így szájról szájra terjed, és így jönnek majd az újabb és újabb diákokba a szervezetbe. Tartjátok-e a kapcsolatot a hasonló jellegű román diákszövetségekkel, és hogyha igen, milyen formában? Főként a diák tanácsokkal szoktuk tartani a kapcsolatot, így az érdekképviseleti szín miatt. Velük egyébként nagyon-nagyon jó a kapcsolat, ők eljönnek mindig a diáknapokra, és általában nagyon-nagyon felnéznek emiatt a KMDSZ-re, hogy ilyen volumenű eseményt szokott szervezni, és rengeteget kérdeznek, és nagyon aktívak ilyenkor is, de egyébként is a többi román diák szervezet felé is próbálunk nyitni. Például tegnap voltunk a Kolozsvári Fiatal Federációnak is a gáláján, ahol a kolozsvári diáknapok első helyezést ért el a kultúra szekcióban, úgyhogy mindenképpen van velük egy kapcsolat, és szeretnénk erre is nagyobb hangsúlyt fektetni. A KMDSZ-ről beszéljünk egy picit. Lehet, hogy kevesen vannak olyan nézők, akik nem tudják már, hogy pontosan mit is fed, mit is takar, és hogy hány egyetem diákságet karolja fel, hiszen nem csak a Bábesbolyai Tudományegyetemről van itt szó, több egyetem diáksága
Hát részesülhetett egy szolgáltatásaitokban, hogyha így fejezhetem ki magam. Így van, így van. Minden kolozsvári magyar egyetemnek a diákjai, és nem csak, ugyanis a KMDSZ intézménytől független, úgyhogy aktívan tartjuk a kapcsolatot azokkal a diákokkal is, akik román tanintézményekben tanulnak. Ott vannak mindenhol szakosztályaink is, valamint vannak tanügyi referenseink is, akik az érdekképviseleti részt vállalják fel magukra, nem hivatalos szinten, viszont a KMDSZ-szel folyamatos és aktív kapcsolatot tartva, úgyhogy mindenképpen nagyon nagy hangsúlyt fektetünk arra, hogy ne csak a magyar tanintézmények diákjaihoz jussanak el magyarul az információk, a rendezvények, hanem azok is bevonódjanak, akik ilyen vagy olyan okokból, de román tanintézményekben tanulnak. És még egy nagyon-nagyon rövid kérdés, rövid választ várok rá. A következő percekben itt most a 2023-as nagy KMDSZ gólyabáról fogunk beszélgetni, és az azt megelőző kisebb gólyabálokról. Gondolom, hogy leendő vagy jövendőbeli elnökként te is azért várod ezt a rendezvényt. Természetesen ez a KMDSZ-nek egy egyedüli rendezvénye, ugyanis mindig azt szoktuk mondani, egy kicsit ez egy show szokott lenni, úgyhogy teljesen más kaliberű ennek a megszervezése. A csapat, aki már szervezi, nagyon aktívan dolgozik azon, hogy ez minél jobban sikerüljön, innen futok is tovább egy gyűlésre, úgyhogy merjük ígérni, hogy egy nagyon vagány gólyabát fogunk összehozni, amelynek a témája a dzsungel lesz idén. Úgyhogy várjuk a szakosztályos gólyákat is, és várjuk azt is, hogy bebizonyítsák, hogy ki a leghangosabb szakosztály, és melyik szakosztálynak a gólyai a legügyesebbek. A következőkben ezekről a szakosztályokról fogunk beszélgetni, és a szakosztályos gólyabálokról, amelyek ugye a napokban már is zajlanak, a nagy gólyabára pedig december 6-án fog sor kerülni. Így van. Ha jól tudom. Köszönöm szépen, László Petra, sok sikert az elnöki teendőkhöz. Köszönöm szépen.